Meg akarom csinálni? Nem akarom megcsinálni. Meg tudom csinálni? Nem tudom megcsinálni. De én meg akarom csinálni. De mi lesz, ha elrontom? Nem baj, úgyis az enyém lesz. De nem akarom. És akkor itt szokott általában jönni az a gondolat, hogy hát jó van az úgy. Nem kell hozzányúlni. Na most a barkácsolás nem ott lehet elrontani, hogy mindent meg akarunk csinálni, és mindent is, és nagyon koncentrálunk. Nem, ott lehet elrontani, amikor már mindent tudunk. Nagyon profik vagyunk, és elkezdünk kapkodni, sietni, és akkor kész a baj. Nyugalom, a hosszú élet ritka, és itt dől.